Sziasztok! Sziasztok! Én Kata vagyok, és itt van velem. Amanda. És ma egy olyan videót fogom megcsinálni, hogy ki kell találni, hogy mi van egymás kezében, csukott szemmel. Ki kezdi? Te. Jó. És akkor 6 dolgot. És 6 dolgot szedtek össze. Csukva szemmel. És csak utána mondhatjuk ki a nevét, miután megmondtuk a nevét, hogy mi az. Jó? Oké. Ez egy pendrive. Igen. Ott a pont. Oké. Na, most. Ezt a neveset nem értem. Hát, hogy utána nyitjuk ki a szemünket, mert az évben, Erdély Mónika az évben láttam, hogy miután megnéztem a vizet, jaj, tudom milyen neve, kinyitotta, majd kinyitotta a szemét, Ja, és oké. akkor utána mondta csak a Oké. nevet. Tehát közbe kell, mikor be van csukva a szemmel. Igen. Ez egy töltő. És milyen? Ezt nem muszáj tudni, csak én tudom. Nem úgy értem, hanem hogy... Ezt tudom, ezt a szatócsba vettem. A piros, igaz? Aha. Dinnyés. Igen. Látjátok? Dinnyés. Becsuktad? De. Ez egy fültisztító pálcika, és itt szétnyomtad. Vagy így. Nem. De fültisztító pálcikat eltaláltad. De ez gyerekfilm. Ja, ez a van a miniszúba. Nem az, tényleg ilyen az egyik vélemes minden. És amúgy jó? Na, én jövök. Most Ott a pont. Ott a pont? És ezt így használtad, hoztál tényleg? Nem, most mondom, összeszedte azt mondom a kózt. Tényleg? Jó, csukd a szemed. Ja. Kicsi vagy nagy? Nem nagy. Ez, azt ki kell találjam, hogy melyik, vagy elég csak az a szivacs? És milyen? Szerintem ez a keményebb, úgyhogy ez szerintem az a ombre, vagy ilyen koszosnak néz ki. Igen. Ja. Ott a pont? Kibaszom. Ja, nem mutattam meg a kamerának. Erre egy szót kérek, hogy mi ez. Ennek van egy szava. Ez ilyen műpénz? Nem. Akkor lefeszem. Zsébetűvel kezdődik. Zseton. Az. Kók. Szóval nem. Nem tudom, Gergő szobájába találtam. Ez. Ott a pont. Ez a lila zokni a gardrób elejéből, amit én is össze akartam szedni neked. Igen. Igen, ezt én is össze akartam neked szedni. Gondolom, hogy ő az. Amúgy nem büdös. Nem is koszos. Nem. Tiszta. Ez meg úgy. Csukva szemed? Kis lesős. Ne csavart ki! Ez az izé. Aha. A balás. Aha. Ott a pont. Ja, ezt neked nem. Eljött. Már csak 2 dolog van neked, és nekem meg... Neked van 2 dolog, nekem egy. Nem, nekem is Csukd 2. be a szemed. Bocs. Ez egy pénz. És milyen? Hagyos. Hol a telefonom? Hol a telefonom? Milyen? Kérem ide. A koccanásáról meg tudom állapítani. Igen, nem keretés a széle.
Ez egy 20-as. Mondtam már, hogy a koccanásból sok minden kiderül. Tudom. Ez egy rágó. Igen. Vettek egyet? Nem. Lici. Ott a pont. Hangjából tudom, hogy mi ez, de mindegy. Mondjad. Add már ide. Add ide. Add már ide. És köszönöm. Jó helyre világítok? Na mindegy. Szóval ez egy ilyen kihúzhatós lámpa, aminek ezt itt el lehet állítani, és akkor így be tudsz menni ilyen csatornák alá. Tudtam a hangjából. Gondoltam. Tegnap belejtettem a fürdőkádba. Nem volt jó múlik. Jövök. Az utolsó dolgom. A legkönnyebb. Nem is kell. De nagyon könnyű. Ja. Orspray. Ja. Végeztünk. Nagyon élmem van. Neked még van? Mi? Aha, egy. Jó. Van, ez tényleg. Ó, ez a kis szerencsém a cím. Ezzel szoktam tanulni, és minden dolgozatot elviszem. Igazából elvittem 5-be. Maci? Ez Maci, nem? Nem tudom. Elmennél a játszószobáig? Ez is onnan van. Hát ez jó volt. Ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett, lájkoljatok, és iratkozzatok fel. A kövi videót írjátok meg, hogy milyen legyen a következő videó, úgyhogy ennyi lett volna, nem? Kata, szerinted ne legyen... tudod azt, hogy... Na, nem jut eszembe. A kire jellemzőbb? Igen. De jó, akkor a következő videó a kire jellemző videó lesz, úgyhogy ha érdekel titeket, akkor nézzétek meg. 3, 2, 1. Sziasztok!